igazság. Hogy az idei év a lázadás éve lesz. Igazad lett, Tóni, mi sárga pólósok mindent megtettünk, hogy a bankárokat szolgáló politikusokat is elzavarják. Úgyhogy Rócsányi László vasárnapi miniszternek ez lenne a feladata, hogy az igazságot kellene kideríteni. És a politikusokat elzavarni. Követeljük tőle is, legyen azért, hogy a parlament rendkívüli ülése megvalósuljon. Végrehajtások leállítása, követeljük szintén a Fidesz időt húz. Igen, bankárok nem engedik leállítani a végrehajtásokat, hülyének nézik az embereket valóba. Annyit azért tudnotok kell, ugye ő a gazdaságügyi miniszter, régen még az volt a neve, hogy igazságügyi miniszter, de mit is jelent ez a szó tulajdonképpen, hogy miniszter szolga? 4 évenként elkérik a szavazatodat azért, hogy megválasszanak bizonyos embereket, bizonyos posztokra. A szolga az azt jelenti, hogy neki kötelességet a megválasztó polgárokat szolgálni, és hogyha ő az igazságügyi miniszter, akkor az igazság ügyében kell eljárni minden szinten, minden téren, és legfőképpen a devizahiteleseket. Mivel ezt nem teszi, ő és a bankárok idomított hajnak, mert nélkül végrehajtják azokat az utasításokat, parancsokat, amiket a bankárok utasítanak nekik. És ugye azt tudjuk, hogy a patkányképés sikerül, de már itt is találkoztunk vele, úgymond, akkor ő sem állt szóba velünk, ő is, mint minden fideszes, elhúzza a csíkot. Katétnél hagy mindenkit, aki valamit is szeretne az ügyével kapcsolatosan elérni. Tehát én azt mondom, cselekedni kell, cselekvést nem szabad abba hagyni, a sárga pólósok ezt folytatják is, mert itt is elmondom, mi nem állunk le a véleménynyilvánítással, ugye ezt Rezsi Szilárd megmondta, bárhol, bármikor ezt meg lehet cselekedni, mert azért nem állunk le, mert a végrehajtások és kilakoltatások sincsenek leállítva. Nem szabad hagyni, otthon mindenki tegye meg magáért azt, amit megkövetel az élete és a családja. És főleg az, hogy az igazság derüljön ki, megfelelő eljárásban legyen részünk, bíróságokon is, igazságszolgáltatásban is, és akik ezt a kifosztáson alapuló cselekményt, illetve mondjuk úgy is, hogy bűncselekményt vagy népirtást végrehajtották, azok pedig legyenek felelősségre vonva. Hajrá! És én még csak azt szeretném mondani, hogy akik otthon vagytok, bátran lehet, én biztos, hogy magam fogok véleményt nyilvánítani, akár szenteste, karácsony első vagy másnapján, két ünnep között, szilveszter napján vagy új év napján, bármikor lehet véleményt nyilvánítani, és kell is, úgyhogy én, és szerintem sokan rajtam kívül ezt fogják tenni, úgyhogy én ezzel kívánnák kellemes ünnepeket mondjuk a gazdaságügyi miniszternek. Hajrá! Hajrá! És ugye Póka Laci is itt van, közösszünk attól függetlenül, hogy kitiltották Budapestről Csányi feljelentése miatt. Most már 10. hónapja, ő azért itt van velünk, és most úgy tudom, hogy szólni is szeretne egy pár szót. Szia! Sziasztok! Sziasztok! Szia, óriási a kerítése Trócsányinak. Ugye nem csak az a zöld, amivel bevonták, hogy ne lássanak ki, és ne lássák, hogy mi zajlik az utcán, hanem az, ahogy feldíszítettétek, ez is valami csodálatos. Úgy látom itt az élő közvetítés, hogy mögöttem van. Mutatom is, hogy mit gondolok erről a sok majomról. Idomított majmai ezek mind a bankároknak, és csak azt hajlandók végrehajtani, amit a bankárok parancsolnak nekik. És jól látszik, jól mutatja ez a zöld kerítés, amit most mutat a kamera is, hogy gyakorlatilag ezek nem akarják látni a külvilágot. Ezek csak azt akarják, hogy amit ők elképzeltek, hogy milyen szép ez az ország, milyen jó minden, ezt akarják láttatni, vagy látni ők maguk is, és akkor nem is akarnak semmit intézkedni, hiszen minden jó. Ő el tud menni nyaralni, ő tud bőségesen teríteni ünnepi asztalt, ő neki mind
minden teljesen tökéletes, de azok az emberek, akiknek most vonják a jövedelmüket, mert nem állították le a végrehajtást, azok az emberek, akiknek volt 70 ezer forintos jövedelme, és csak 35-öt kap meg, mert a végrehajtó letiltja az 50%-ot, az mi a lófaszból vesz magának karácsonyra egyáltalán kaját? Gondolkodott már ezen ez a mocsok trócsány és az összes többi faszkala? Nem gondolkodtak ezek, mert ezek nem csinálnak ilyet, azért nem gondolkodnak, mert ti, akik nézitek a közvetítést és mindenki más, nem vagytok ott naponta a házaiknál. Oda kell menni, és akkor majd higgyétek el, ő maga is elgondolkodik, amikor a karácsonyi asztalnál ott fog égni a gyertya és esti a bőséges kaját, és ott 10-20 ember ott fog tüntetni kinn az utcán, na akkor majd elgondolkodik ez a mocsok is rajta. Úgyhogy mindenkinek ezt javaslom, hogy egy perc nyugtot ne hagyjunk ezeknek a mocskoknak, mindenütt szólítsuk meg őket, mert ezek a megszólítások eljutnak hozzájuk. Hajrá! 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 Szerintem ez egy nagyon jó végszó volt, úgyhogy így fogunk és tovább és egyre több lehetőségünk lesz március, áprilisig, amíg a választások be nem fejeződnek, mert mindenhol megpróbálnak ott lenni, és remélem, hogy mindenki megpróbál ott lenni, és véleményt fog nyilvánítani, nem csak 20 fő, hanem több 100 000 fő. Hajrá! Hajrá! És még annyit, érezzék ők is át, amit a Seviza károsultak nap mint nap. Jön a postás, hozza a térti levényes levelet, jön a behajtó, jön a különböző követeléskezelő, hogy milyen szarérzés ezzel feküdni, ezzel kelni, ezzel élni hosszú éveken keresztül, ami lassan fölörli az embereknek az idegrendszerét, de nem adjuk föl, és azért továbbra is ezt a harcot folytatni kell. Hajrá! Hajrá! Hajrá!